Akár a határt is lezárhatja Magyarország, ha az operatív törzs ajánlásai szerint ez indokolt, jelentette ki a miniszterelnökséget vezető miniszter. Gulyás Gergely szerint egyelőre bárki szabadon mehet bárhová, de a kormány inkább a belföldi utazásokat javasolja. Egyelőre úgy tűnik, a magyar turisták többsége is a hazai célpontokat keresi inkább. A Balatonon a tavalyihoz hasonló forgalom ígérkezik a főszezonra. A korábbinál szigorúbb a határellenőrzés Hegyeshalomnál. A koronavírus miatt elrendelt módosításokat szerdán jelentette be az osztrák kancellár. A napi ingázók vagyunk, úgyhogy nekünk várni kell. Sokkal előbb kell indulnunk, sokkal később érünk haza. A Magyarország felül érkezők között kiemelt figyelmet fordítanak a Balkánról érkezőkre és a buszokra. Rendben van, semmi gond nincs ezzel. Persze védik magukat. Nem zárattuk ki, hogy az eddignél szigorúbb intézkedéseket kell hozni. A magyar kormány is elképzelhetőnek tartja az osztrákhoz hasonló szigorítást. Ha a környező országokban tovább emelkedik a megbetegedések száma, akkor akár újra fontolóra veszik a határok lezárásának lehetőségét, jelentette ki a miniszterelnökséget vezető miniszter. Nyitva vannak a határok, és ahol és amíg nyitva vannak a határok, addig természetesen lehet külföldre menni, de itthon biztonságosabb, és azt tudjuk mindenkinek javasolni, hogy ha mégis külföldre megy, akkor a lehető legnagyobb óvatossággal járjon el. Az operatív törzs és az operatív törzs javaslatára szükség esetén a kormány a szükséges döntéseket, ha van ilyen javaslat, akkor akár a következő napokban is meg fogja hozni. Közben a Balatonon egyre több a turista. A hazai vendégek száma megháromszorozódott, a külföldieké viszont harmadára esett vissza. Könnyen találtunk szállást, 7 napra jöttünk, és interneten foglaltuk a szállást, és elég sok üres hét volt még. Van az hely rendesen még, tehát hogyha valaki akar menni, akkor biztos, hogy talál. Kérdés, hogy meddig? Ebben a panzióban például épp most kelt el minden hely a főszezonra. Körülbelül a június az a fele, 40%-a a tavainak, de innentől a foglalások augusztus végéig teltház van. Az országos foglalási adatok szerint a belföldi turizmus vidéken a tavalyihoz hasonló forgalmat hozhat. Budapesten természetesen más a helyzet, ahol 95%-ban nagyjából külföldi turisták vannak. Itt jelen pillanatban is egy számjegyű a foglaltság, tehát ez jelenleg még a melegvízre sem nagyon elegendő. A mi összes rendezvényünk az idei évben elmarad. A fesztivál szezon viszont idén csak 2 hétig tart, és a legnagyobb rendezvények, például a Sziget és a Balaton Sound már biztosan vesztesei a korlátozásoknak. Egy nagy kérdés, hogy a nemzetközi sztárfellépők el tudnak-e jönni, eljönnek-e, melyik országból érkeznek, tudnak-e utazni, kell-e karanténba maradniuk, nem kell, hogyha hazamennek. Tehát nagyon sok olyan kérdés van, ami látszik, hogy azért nem teszi könnyűvé az augusztus 15-e utáni fesztiváloknak sem az életet. Augusztus 15-e után mindössze néhány kisebb fesztivál tartja meg a programjait.